természetesen szép lassan fogy a koleszterin. És ezzel be lehet állítani a koleszterint, hogy csak annyi termelődjön, amelyik ilyen szintet ér el. Csak ebből az a baj, hogy ahol a koleszterin kellene, oda se jut. Mire kellene? Kell az epesavhoz, kell a receptor stabilizációhoz, kell a nemi hormonhoz, ezért van az, hogyha valakinek elkezdődik a statinok szedése, akkor szép lassan impotensé válik, vagy nemileg közömbös lesz. Meddővé válnak akár a 20 vagy 30 éves nők is a koleszterin csökkentés következtében. De ebből lesz még a D-vitamin is. Minden egyes sejtnek a membránjában ott van a koleszterin, hogyha az a sejt normálisan működik. Nem koleszterinből van a membrán, mint hogy a téglafal se téglából van. Ha a téglát egymásra rakjuk, abból téglarakás lesz, nem fal. Az, hogy fal legyen, kell hozzá egy kis malter. Ez a malter. A sejtek falába, sejtek membránjába, ez a koleszterin. Tehát ahhoz, hogy normálisan tudjon működni, kell oda a koleszterin. Most itt megemlítettem itt a Horvátországban tapasztalt korrupciót, amelyet bíróság elé állították a horvát orvosokat és a horvát gyógyszergyárak képviselőit. Egyrészt mert adtak, másrészt meg elfogadtak 1,2 milliárd forintnak megfelelő ilyen korrumpáló pénzt. Tehát ugye Magyarországon ilyen nincs, csak ezt azért említem meg, mert az, hogy nyomják, hogy ez fontos, ezt el kell adni, mert ebből haszna lesz majd valakinek. Na most, tehát az arterioszklerózis oka a koleszterin anyagcsere hiba. Fölborult a koleszterin anyagcsere, és hogyha fölborult, akkor tulajdonképpen el kell jutni oda, hogy ezt a fölborulást helyre tudjuk állítani. Hogy az volt a fölborulásnak a kiváltója, hogy csökkent az antikoleszterinetesnek a termelés, amelyik ugye ezeket az előbb már kezemben mutogatott koleszterin molekulákat be tudja takarni, akkor ennek a csökkenésnek az ellensúlyozására, hogyha javítani akarunk, akkor meg kell emelni az antikoleszterinentes termelését, és erre szolgál az a vakcina, amiről beszéltünk, és talán már maguk között valaki meg is kapta. Na most miért csökken ennek a termelése? Hát a legfontosabb helynek itt elsően említem a stresszt. A stressz az egy hihetetlen káros hatású anyag a szervezetünkben. Sajnos korunknak egyik legfontosabb kísérője az, hogy már óvodába elkezdődik. Nem akarok óvodába, nem más stressz, már ott ideges a gyerek, hogy ő akar óvodába menni, vagy nem. Hogyha ezt át tudjuk idealni, akkor már itt az kezdet-kezdetén segíthetünk a stresszmentes életbe. Aztán jön az iskola, emlékeznek rá, hiszen olyan fiatalok még, hogy ott azért drukkoltunk, hogy fölhívnak, feleltetnek, nem feleltetnek, jót felek, nem felek, azt hazaviszem az egyest, akkor mit mondom, papa, mama, tehát már ott kezdjük a stressz, aztán még kezdjük a munkáig, hogy jól dolgoztam, beértem, nem értem, aztán amikor férjhez ment, akkor jaj, hazajön a férjem, hazajön a férjem, szóval így is stressz, úgy is stressz, hogy tehát az egész életünk ebből tevődik ki. Aztán a mozgáshiányos élet. Ugye őseink, elődeink azok egész napot végig dolgozták. Mi pedig leülünk és próbálunk írógép mellett, próbálunk valami komputer mellett dolgozgatni, és ülünk egész nap, és élvezzük azt, hogy látjuk a tévén, hogy mozog, talán nem is értjük, de akkor is érdekes, hogy milyen figurák jelennek meg. Közben sem az agyunk, sem a testünk nem mozog, tehát mozgáshiányos életmód. Aztán itt van a másik ilyen veszélyes anyag, a dohányzás. Aztán a forró méregnek a beszívása közelről, közvetlenül a tűzből szívjuk be ezeket a mérgeket, tehát ez is nagyon-nagyon veszélyes. Aztán nem csak ilyen méreg, hanem a különböző permetekkel. Igaz, hogy minden permetről kimutatják, hogy ez nem mérgező. Az nem, olyan mértékben nem, különösen arra, aki nem eszi meg. És aztán jön a zöldség, jön a gyümölcs, jön a szőlő, és így tovább, amit magunkhoz veszünk. Aztán kimegyünk az utcára, beszívjuk ott is szépen a mérgeket, és hogyha ezt az egészet összetesszük, akkor ebből kijön az, hogy már gátolja is az antikoleszterinetesnek a termelését, és hogyha ebből nem képződik, akkor jön az érfalba kirakott koleszterinnek a megjelenése. Aztán még az élelmiszereknél, akármelyik élelmiszerre gondolnak, még ha a húsra is, eszük a 10 hét alatt kilósra fölnevelt csirkéket, hát az nem fiziológiás. Valami olyan van benne, amelyik tulajdonképpen az életünknek nem a legkedvezőbb hatás gyakorolja.
Aztán a fertőzés. A baktériumoknak a sejtfala az egy nagyon erős mérget tartalmaz. Szerencsére az epesav, hogyha ezzel találkozik, akkor méregteleníti. Méregteleníti, egy ezredére leviszi. Tehát 1000-szer kisebb lesz a mérgező hatásának a endotoxinnak. Igen, ám csak akkor hetével találkozik. Viszont ha a szánkba élnek ezek a baktériumok, itt elpusztulnak, fölszívódnak, sokkal erősebb hatást fejtenek ki, mint hogyha belekerülnek a bélbe, és akkor ott majd az epesavval találkozva, hát detoxikálja őket. Na de az epe is koleszterinből készül, tehát a földból a koleszterin nyakcsere, akkor már epesavból sincs elég, tehát ez a detoxikáló, a méregtlenítő hatás is csökken, és akkor ez a farkában rakó kígyó, ez aztán fölpörgeti magát, még tovább megy. És ezért a szájflóra, a szájhigiéne nagyon fontos, sőt, az anaerob baktériumok a pusztítás is fontos lenne, mert a fogaink között meghúzódnak azok a baktériumok, amik a legveszélyesebb endotoxin termelők, és ezért célszerű a fogmosás után még valamilyen oxidálószerrel áttöblíteni a fog közötti részt, átszívni ezt a folyadékot, és akkor ezek az anaerob baktériumok is eltűnnek onnan. Na most a koleszterinről, de hát nagyon sok mindent tudunk, nagyon sok minden ismeretünk megvan, nem véletlen 13 Nobel-díjat adtak ki azokért az ismeretekért, hogy tudósok felfedeztek valamit, olyan nagy dolognak tartották, Nobel-díj. Mikor először felfedezték, azért is Nobel-díjat adtak. És csak egy-egy tulajdonságáért, hogy ma már 13 Nobel-díjat adtak a koleszterinnel kapcsolatos ismeretekért. Tehát nagyon sok mindent tudunk róla. Hát persze van, aki nem tudja azt, hogy ez bennél minden embernek a szervezetében. Ilyen volt például a Szócska államtitkár úr, aki azt mondta, úr, koleszterinjekció, hát a kontorgán hatást ki kell kerülnünk, nehogy úgy járjunk kontorgánnal, mondta neki. Államtitkár úr. Mindenkinek ott van a szervezetében, csak valami vissza kell állítani, amire elromlott. No, mindegy. Ha valaki kíváncsi ezekre a Nobel-díjas dolgokra, itt ez a Michel Brown Nobel Lectures 1985-ben megjelent a könyve ezzel a leírással, azóta még nem adtak újabb Nobel-díjat tudomásom szerint. Na most beszéltem róla, hogy a HDL és LDL, tehát a HDL-t, ha megnézzük, akkor azt találjuk, hogy a HDL-nek a képe, mondjuk így ábrázolhat, persze ez sematikus kép, a valóság hát más csak ennek. Lehet látni, hogy ezek a sárgás, pirossal körülrajzolt kis nyilas négyszögek, ezek képeznék a koleszterint, akkor ezek be vannak ágyazva egy fehérje molekulába. A másik oldalt az LDL-t lehet látni, ott pedig a molekulának, illetve kis részecskének, kis gömbnek a fölött helyezkednek el a koleszterin molekulák, és hogyha ezek a koleszterin molekulákat betakarja az a félholt-szerű antikoleszterin testű fehérje, ha az egészet betakarja, akkor ez is egy fehérje burokba lesz, akkor föl tudja használni a szervet. Ha nem tudja betakarni, jönnek a fagociták, fölfalják, és azok hordják ki az érfalakba. Na most beszéltünk, ahogy a koleszterincsere fölgurulása váltja ki az érelmezesedést, akkor nézzük meg, hogy hát mi is értünk a koleszterincsere. Hát az, hogy koleszterinnek az előállítása, fölvétel, tehát a forrása és a felhasználása. Hogy ezek folyamatosan a szervezetben játszódó folyamatok. Ugye korábban azt hitték, hogy a táplálékkal kerül a szervezetünkbe a koleszterin. Kiderült, hogy igen, van egy 5-10%-nyi. Ma már tudjuk, hogy az endogén, hogy magunk állítunk el, a belső koleszterin termelés hozza létre. Én meg szoktam megtenni az újra hasznosított koleszterin, már ha sejtjeink szétesnek, ugye mondtam, hogy minden egyes sejtben ott van a koleszterin, és a koleszterin lebonthatatlan, tehát ott marad a maradék koleszterin, és ezt föl kell használni, és ha van az antikoleszterin test, akkor az ott megjelenő koleszterin rögtön rátapad, és ennek a segítségével akárhova el tud jutni. Maga a koleszterin nem, ez egy kicsapódó anyag. Néha előfordul az, hogy valakinek a bőr alatt is megjelen kis szantomák, igazolva az, hogy a koleszterin oldhatatlan a szervezet számára. Na most mi lesz belőle? Ugye epesav lesz a legtöbb belőle, tehát ez lesz a legjelentősebb. A koleszterinnek közel a 90%-ra használjuk föl. De nagyon fontos a nemi hormonnak a termelése is. Nemi hormon csak akkor képződhet, hogyha koleszterin rendelkezésére áll.
A receptor stabilizáció, ez nem olyan magát értődő nevű hormon kérdése. A receptor stabilizációnál az idegsejtjeinknek a nyúlványi, tehát az idegsejtjeink, ha emlékeznek rá még általánosiskolás könyvekben, hogy az idegsejtnek nyúlványai vannak. És az agyunkban van 10-12. számú idegsejt, és ezek mind egymással, amit elér a közelbe, kapcsolatban vannak, és ezek, ahol találkoznak, ezek a fölvevők, receptorok, ezeket össze kell forrasztani, ugye, mint a műszerben össze kell forrasztani a csipeknek a végét forrasztófémmel. Ha megvennek egy ilyen modern műszer, többen a forrasztófém, mint maga tulajdonképpen a csip. Hát ez a forrasztófém az agyunkban is nagy mennyiségben ott van, az agy százalék tartalmának közel a fele koleszterin. Nem ezzel gondolkodunk, de ennélkül nem megy. Nem véletlen az, hogy a koleszterincsere fölborulásából adódóan nagyon sok idegrendszeri elváltozás is mutatkozik, amelyiket, hogyha helyreállítjuk, nagyon szépen javulást is tudunk kimutatni, megfigyelni. Na most a másik a membránépítés. Említettem, hogy ugye nem ebből van, de ez is nagyon fontos hozzá, és a hormonok között még megemlítem a mineralokortikotróp hormon, mert ha fölborul a koleszterincsere, akkor nem képződik ez a hormon, márpedig ez a hormon az ásványi anyagok szempontjából a közlekedési rendőr szervezetünkben. Ez hajtja be az ásványokat a csontokba. Annak ott a helye. Hogyha ez nincsen, oda megy a mészalva, és megjelenhet a porcokon, megjelenhet itt, ott, amott, a szívbillentyűtől kezdve az érfalakon, ezeken a plakkokon is, amit az előbbi rajzon is láttunk, ezen is megjelenhet, és akkor azt mondjuk, hogy kemény plakk. Ez már a következő lépés. Amikor csak lágy plakk van, akkor is a koleszterincsere fölborul, ide hordta ki. Amikor már mineralokortikotróp hormon se képződik, akkor a méz is megjelenhet ezeken, és akkor azt mondjuk, hogy kemény plakk. Néha lehet hallani orvosoktól, hogy olyan valakinek az ere, minthogyha tojáshéj lenne rajta. Menjünk tovább. Tehát az élvezés folyamatát, hogyha így végig gondoljuk ezek után, akkor ugye nem hasznosul a koleszterin, nem hasznosul, mert kedvék az antikoleszterinatitás. Az antikoleszterinatitás az ACH, az a anti, CH az a koleszterin, a angol CH-val írjuk, és antibody vagy antibody, tehát antikoleszterin, antitest. Az LDL-ről immunkomplex képződik, ezeket a falósejtek kihordják, először persze fölfalják, és amikor már nem tudnak többet tenni, mert a koleszterin emészhet, az a vegyükben, tele van a vegyük, nem tudnak többet tenni, akkor nem tud többet tenni, az meghal. Ezek is meg akarnak halni, kibújnak ezzel a nagy pocakkal az érfalon keresztül, a sejtek között találnak utat maguknak, és ahol a legjobban találják az utat, a legjobb lehetőséget találnak a kibújásra, ott indul be ez a folyamat, ezért az egyiknél a szívén, másiknél az agyánál, harmadiknél a lábánál, valakinél a hasnyálmirigyet ellátózni, tehát a legkülönbözőbb helyeken jelennek meg, valaki egyszerűen a szem erejénél találják meg ezt a lehetőséget, és nagyon gyorsan kezdenek ezek elmeszesedni, vagy beszűkülni, záródni ezek az erek. Na most, tehát ez abból adódik, hogy a koleszterin emészhetetlen, és nagyon fontos, szeret vigyázni, mint a raktárba vinni, úgy viszi ki az érfalakra, hogy majd egyszer, talán innen is ki lehet szedni, ki is szedi, és persze ebből adódik a baj is, mert ha kiszedi onnan ezekből a plakkokból, akkor ebből baj lehet, ebből vakság lehet. Úgyhogy vigyáznunk kell azért, hogyha az immunizálást elvégezzük, oda kell figyelni, és gondosan kell a dolgokat összefogni, mert ugye, hogyha a fölhasznált koleszterinből jelentős mennyiségű nemi hormon is képződik, a nemi hormon hatására megemelkedik a nemi aktivitás, és az a nemi aktivitási fiatal embereknél olyan mértékben, hogy a szomszédasszonyhoz is eljár, feleség rájön, biztos kikaparja a szemét, úgyhogy tartós vakságot kell, figyelni kell ilyen. Jó. Tehát a tápláléknak jelentéktelen szerepe van, annak ellenére, hogy az 5%-ot kihasználjuk, és a kísérleti állatoknál az 5%-ot nagy mértékben megemeljük, és ha jobb a fölkapcsolás... Igen, jobban. Jobb látni? Látjuk, igen. De talán elég volt csak elég volt, nem? Szerintem de eznek nem. A filmben, bocsánat, ja.
A pont meg is más a Én még emlékszem rá, hogy a sötétben bujkáló ellenforradalmán vesztes voltak ilyen plakátok a háború után. Igaz, itt háború után is. No, tehát egy ilyen sötétben bujkálónak megfelelek, azért a hangot viszi. Tehát az előbb mondtam, hogy az egy rajz volt, amivel indítottam. Most néhány olyan képet szeretnék bemutatni, amelyik valóban embernek abból az erejéből készült, amelyik a cukorbetegséghez vezetett, miután beszűkült. És ezeket a képeket szeretném megmutatni. Ez persze nem egészen úgy néz ki, mint amit a rajzon lehetett látni, de lehet látni, hogy az alsó részén megvastagodott az érfal. Olyan, mintha habos lenne. És az átteresztett vérnek a mennyisége már csak fele. Ez ebben a metszetben. És aztán ugye az érnek a különböző helyvégzett metszetek, azok még ennél szomorúbb képet is mutatnak néha. Egy másik kép, itt még kisebb, itt talán most már csak a harmada az egésznek, vagy még annyi sincs. Egy másik festékkel megfestett éren szépen lehet látni, hogy olyan, mintha habos lenne ez a rész. Természetesen ennek az ellenálló képessége is kisebb, és hogyha ez a habos ellenállása képtelen érfal, előáll, akkor ez meg is repedhet. És hogyha ez az agyba történik, akkor jön az agyvérzés. Hogyha egy ilyen meglazult érnek az aorta részében, mert sajnos ott is előfordul, úgy hívják ezt, hogy aneurizmus az egész, és hogyha megszakad, ott nincs mese. Legfeljebb, ha éppen a műtőasztalon van az illető már, és akkor reped át, akkor meg tudják menteni, de ha nem ott van, 2 percen belül bekövetkezik a halál, és semmi nincs. Egy kedves orvos ismerősöm, sebész volt, tudta, hogy aneurizmája van, de ugye kifél legjobban a műtéttől, a sebész. Nem hagyta magát megműtetni, és egyik alkalommal, amikor éppen a rendelőben dolgozott, már nyugdíjas, 67 vagy 62 éves volt, kinyomták a munkájáról a 60 éves korában jobb összekötetéssel rendelkező emberek, és rendelés közben egyszer csak fölkiáltott, hogy oxigént hozzatok. Ezt még el tudta kiabálni, de meghozták az oxigént, addigra már tulajdonképpen halott volt, mert a mellkasi aortájában volt egy aneurizma, és az átszakadt. Ő érezte, hogy mi ez, de menthetetlen volt. A bátyja és orvos nem is engedte főgoncolni, azt mondta, nincs mit nézni azon. Nagyon szörnyű. Tehát hogyan küzdhető le akkor ez a betegség, hogyha már ennyit tudunk róla, hogy az élelmezés kiváltásában az antikoleszentesnek a termelése a legnagyobb probléma. Hogyha ez a probléma, akkor, mivel ez egy immunglobulin, az immunogén módszere előállítható, ennek a termelése fokozható. Tehát mindenkiben van ilyen antitest, csak a mennyisége lecsökken, azt vissza kell állítani. Hát immunogén módszerrel leküzdhető ez is, hiszen nem immunológiai módszerrel, gyógyszerrel még betegséget nem sikerült leküzdeni. Mondhatná valaki, azt elmondom, már tüdőgyógyásos ember beoltottak antibiotikumokkal és meggyógyult. Kezeltük az ilyen-olyan sebet antibiotikummal, meggyógyult. Na de, hát biztos hallják rádióból is. Hoznak ilyen vitamint, hoznak ilyen gyógyszert, kezelhető, de nem gyógyítható, azt csak eltolhatjuk vele. Már 4 éve szedem ezt a gyógyszert, és nekem azóta semmi bajom nincs, nem romlott tovább a szemem. Vagy a Szovjetunióban 1980-ban a Központi Bizottságnak volt egy határozata, akkor ugyan fiatalok itt többen nem tudják azt, amit a Központi Bizottság kimondott, és valaki ennek megpróbált ellenállni, az nem sokáig állt ennek ellen. Úgyhogy hozták a határozatot, hogy a Szovjetunióban már olyan sok antibiotikumot termelnek, ki kell írtani a Szovjetunióból a szifiliszt. Nagyon-nagyon fontos betegség volt ott, ki kell írtani. Meghozták a törvényt, és 2000-ben bemutatta az egyik orosz kolléga a világ találkozón, vagy a világkongresszuson, hogy olyan mértékben emelkedett a nagy törvény meghozása után, vagy a nagy elhatározás meghozása után a szifiliszes megbetegedések száma, hogy 2005-re a Szovjetunióban minden 4. ember már szifiliszes lett volna. Hát lehet, hogy azért mondották, hogy ne legyen így. No, tehát immunizálással el lehet érni egy betegségnek a visszaszorítását, ez bizonyítja azt, hogy a himlő, diftéria, gyermekparalízis, tetanusz, már
nem fordul elő, vagy olyan ritkán fordul elő, hogy szinte nem is hallunk róla, hogy nem tudok senkiről se, vagy nem ismeretségkörömben, aki tetanusszal kínlódott volna, hímlős gyerekről se tudok, diftériástól se, gyermekparalizis